Sziasztok! A mai videóban egy igazi nagyágyú került a tesztasztalomra, a Samsung idei csúcsmodellje a QN95B Neo QLED Mini LED TV, abból is a 65 szolos verzió. Európában 55, 65, 75, illetve 85 szolos verzióban kapható. Mint ahogy a Samsung csúcsmodellje esetében megszokhattuk, ez a TV is One Connect Box-szal érkezik, tehát a csatlakozók és a tápegység egy külső eszközön kaptak helyet. A TV támogatja a HDR10, a HDR10 Plus és a HLG szabványokat, gaming terén pedig a VRR, az ELLM, a HGIG és az AMD FreeSync Premium Pro a támogatott. A panel képfrissítése 144 Hz. Hang terén újdonság, hogy a készülék képes dekódolni a Dolby Atmos hangformátumot, ehhez pedig beépített 4.2.2 csatornás hangrendszerrel rendelkezik, melynek maximális teljesítménye 70 W. Amit még fontos kiemelni, hogy a TV 2 darab tunnelrel rendelkezik. A gyártó szerint a maximális fényereje 2000 nit, szóval a specifikációk alapján egy rendkívül jó tévével van dolgunk, vágjunk is bele a tesztelésbe és készüljünk fel a hatalmas fényerőre. Ami már a kicsomagolás közben szembeötlő, hogy a TV vastagsága teljesen egyforma, nincsenek kiugró vastagabb részek. A panelt körülölelő ház szálcsiszolt fém, a TV egységesen 0,9 mm-re ad képet a szélektől számítva. A TV vastagsága egységesen 1,6 cm. Alul jobb oldalt találjuk a Samsung feliratot. A talp a készülék közepén helyezkedik el, téglalap formájú és hasonló színű fémből készült, mint a keret, így teljesen egységes a kinézet. A design az Infinity One Fantasia nevet kapta. Mivel a talp viszonylag kicsi, ezért könnyen elhelyezhető bármilyen állványon, és szerencsére nagyon stabilan tartja a készüléket, hála a masszív kialakításának. A TV hátulján kaptak helyet a hangszórók, melyből összesen 8 darabot kapunk. Falra szereléshez VESA 400x300-as szabványt támogató konzolra lesz szükségünk a 65 szolos modell esetében. A TV hátulján 2 darab csatlakozót találunk, a nagyobbik csatlakozóba kell kötnünk a One Connect Boxot, a kisebbik pedig egy USB 2.0-ás csatlakozó. A One Connect Boxon található meg az összes csatlakozó, beleértve a tápcsatlakozót is. A One Connect Boxot elhelyezhetjük a tévét tartó talp hátuljára, de a majdnem 3 méteres kábelnek hála a tévé közelében bárhova. Ez falra szerelés esetén jön nagyon jól, ugyanis nem kell vakon tapogatnunk a tévé hátulját, ha egy újabb eszközt szeretnénk csatlakoztatni hozzá. Mint ahogy látható, az összeszerelés minősége és az anyaghasználat kiváló, nagyon masszív a tévé, ez a súlyán is meglátszik, ugyanis a 65 szolos modell 30,5 kg-ot nyom. Szóval a csatlakozók a One Connect Boxon kaptak helyet. Összesen 4 darab HDMI csatlakozót kapunk, amelyek mindegyike 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, és mindegyik támogatja a 4K felbontás mellett a 144 Hz-et, a VRR-t és az ELLM-et, ezek közül a harmadik HDMI csatlakozó pedig EARC képes. Kapunk 3 darab USB csatlakozót, melyekből 2 darab 5 volt fél amper, míg 1 darab 5 volt 1 amper leadására képes, de az összes tökéletesen kezeli a külső meghajtókat. Találunk még 1 darab Ethernet csatlakozót, egy digitális optikai kimenetet és 2 darab DVB-T2C S2 csatlakozót. Továbbá a TV rendelkezik beépített 5.2-es Bluetooth modullal és egy Wi-Fi 5 modullal is. A Bluetooth-os távirányító fekete színben pompázik és egyszerű műanyagból készült, melynek mintázata szálcsiszolt fémre emlékeztet. Az anyaghasználat terén ez sajnos visszalépés, ugyanis a korábbi modelleknél fémből készült távirányítót kaptunk. Csak a legfontosabb gombok kaptak helyet a távirányítón, van dedikált gomb a Multiview-ra, a hangalapú vezérlésre és a különböző streaming szolgáltatókra. A távirányító beépített akkumulátorral rendelkezik, melyet nagyszerűen tölthetünk a távirányító hátuljába beépített napelem segítségével, de lehetőség van USB kábelen keresztüli töltésre is. Összességében egy jól kezelhető, kellemes megjelenésű és nagyon könnyű távirányítót kapunk, igaz én még pár dedikált gombot elviseltem volna rajta. Sajnos háttérvilágítást ezúttal sem kapunk. Ami érdekes dolog, hogy kapunk extra kiegészítőket a tévéhez, például 1 darab HDMI kábelt, ami Premium High Speed minősítésű, tehát a köznyelvben ezt 2.0-nak hívják, illetve kapunk még egy coax kábelt is egy adapterrel. Ez üdvözölendő tény, jó lenne, ha ezt a szokást átvenné más gyártó is. Operációs rendszerként a jól bevált Samsung által fejlesztett 16.5-ös rendszert kapjuk meg. A kezdőképernyő teljes átalakításon esett át. A korábbi modelleknél megszokott alsó sávot leváltotta a teljes képernyőt befedő felhasználói felület, a Smart Hub, mely úgynevezett 3 darab hubra lett felosztva. Ezek a média, a game és az ambient hub.
A komplett felhasználói felület a csempékre épülő dizájnt követi. A Media Hubon találjuk meg az előre telepített alkalmazásokat és widgeteket. Természetesen előre telepítetten megkapjuk a legnagyobb streaming szolgáltatókat, mint például a Netflixet, az HBO Maxet, a Prime Videót és a Disney Plus-ot. További alkalmazásokat szerezhetünk be a Samsung saját boltjából. Az Ambient Hubon a mostanában divatos NFT tartalmak közül válogathatunk. A teszt videó készítése alatt sajnos a Game Hub még nem volt elérhető. Megmaradt a régi gyors elérésű menü is, ekkor a képernyő alsó részén jelenik meg egy navigációs sáv. Itt 3 fő kategóriát kapunk. A setting rész alatt találjuk a tévé beállításait, beleértve a képet és a hangot. A Connected Devices résznél találjuk a csatlakoztatott eszközöket, és tudunk váltani a tévére csatlakoztatott eszközök között, beleértve a HDMI bemeneteket, az USB-s eszközöket és a hálózati eszközöket is. A harmadik kategória Multiview, itt tudjuk elindítani a kép a képben funkciót, és teljesen testre is szabhatjuk azt. Meglepően sokféle beállítási lehetőséget kapunk. Egymás mellé rendezhetjük a 2 ablakot, és még azt is beállíthatjuk, hogy melyik legyen a nagyobb, illetve a kisebb. Ez egy rendkívül jó funkció, ugyanis egyszerre 2 forrásanyagát is láthatjuk a képen. A hang mindig az aktuálisan kiválasztott képernyő hangja lesz. Ha nem tetszik az egymás melletti elrendezés, akkor kiválaszthatjuk a hagyományos PIP funkciót is, ekkor a képernyő 4 sarka közül tudjuk kiválasztani a másodlagos képernyő pozícióját. Természetesen az ablakok mérete egyetlen gombnyomással felcserélhető, mind a horizontális, mind pedig a PIP elrendezést választva. A YouTube tökéletesen és gyorsan működik, támogatja az UHD felbontást 60 Hz mellett, és természetesen a HDR formátumot is tökéletesen kezeli. A működése gyors, és a hangalapú keresés is kifogástalan. A média lejátszót vagy a főképernyőről, vagy pedig a gyors elérési menüből érhetjük el. A fájlok böngészése közben a már jól megszokott látványvilág és elrendezés fogad minket. Fájl támogatás terén nagyon jó a helyzet, szinte minden formátumot gond nélkül lejátszik a tévé. Lejátszás közben a keresés gyors, és a tévé még fejezeteket is felajánl a gyorsabb keresés érdekében. A beépített lejátszó támogatja a feliratokat, amik teljes mértékben testre szabhatóak, beállítható a betűméret, a szín, a háttérszíne, a körvonal, a betűtípus, egy szóval minden. A beépített lejátszó és a tévé továbbra sem támogatja a DTS hangformátumot, de a Dolby Atmos hangformátum már támogatott. HDR anyagok esetében szépen kezeli a statikus és dinamikus metaadatokat is. Sebességet tekintve egy szavunk sem lehet, a Tizen rendszer nagyon gyors, megmerem kockáztatni, hogy jelenleg ez az egyik, hanem a leggyorsabb rendszer az okos tévék világában. Ugyanez vonatkozik a beépített média lejátszóra is. A tévé tökéletesen jeleníti meg a 23,976 Hz-es anyagokat, a filmek nagy hányada még mindig ilyen képfrissítést használ, tehát a filmeket kadencia helyesen és frame drop nélkül képes megjeleníteni. Ehhez semmi más nem kell tennünk, mint hogy kikapcsoljuk a képtisztasági beállításokat. Abban az esetben, ha zavarna az alacsony képkockaszám miatt a pásztázó kameramozgásoknál az akadozó mozgás, akkor kapcsoljuk be a képtisztasági beállításokat, és a Judder Reduction-t állítsuk 6-ra. Itt már érezhető a képinterpoláció hatása, de cserébe még mindig viszonylag kevés interpolációs hibát kapunk. De érdemes szem előtt tartani, hogy minél magasabbra állítjuk ezt a beállítást, annál több interpolációs hibával fogunk találkozni. 60 Hz-es filmeknél lehetőség van a mozgás elmosódás csökkentésére. Kikapcsolt Blur Reduction mellett körülbelül a már jól megszokott 300 soros mozgásfelbontást kapjuk, bekapcsolt állapotban ez bőven 1080 sor felé emelkedik. Ez a tévé is megkapta a BFI eljárást, vagyis amikor a tévé fekete képeket szúr be a képkockák közé rendkívül gyorsan, ezzel átverve a szemet, hogy magasabb mozgásfelbontást szimuláljon, de mint ahogy mindig, most is határozottan kerülendő a bekapcsolása, ugyanis erőteljes villódzást okoz, és a fényerőt is csökkenti. A felskálázás minősége rendkívül jó, még az SD adások is nagyon jól mutatnak a 65 szolos képernyőt nézve. Én 2,5 méterről nézem a tévét, és semmi probléma nem volt ezekkel az anyagokkal sem. A HD és Full HD filmek rettentően élesek, ha az élességet nullára állítjuk, akkor plusz képzaj sem kerül a képre. Nyilván a natív felbontású UHD anyagokat meg sem kell említenem, azok csodásan mutatnak a képernyőn. TV adásoknál rendkívül fontos a váltott soros mozgás megjelenítés, amivel szintén nagyon szépen bánik a tévé, nem lehet rá semmilyen panaszunk. A betekintési szöget vizsgálva hatalmas meglepetés ért, ugyanis még teljesen oldalról szemlélve a tévét is, csak nagyon minimálisan jelentkezik kontrasztvesztés, színfakulás, illetve egyéb nem kívánatos jelenség. Szóval a betekintési szög valóban majdnem 178 fok. Eddig ilyen nagymértékű betekintési szöget csak OLED tévék esetében tapasztaltam. Tükröződés.
Képernyő tükröződés terén a mai viszonylatban elég jól teljesít a tévé. Sokkal jobb a helyzet, mint a legtöbb OLED tévé esetében, és a hatalmas fényerőnek hála bármilyen környezetben használva órá tud lenni a tükröződésen, egyedül a sötét jeleneteknél kell figyelemmel lenni az elhelyezésre. Következő hatalmas meglepetés a panel uniformitás vizsgálata közben ért. 100 pontból 85 pontot ért el a készülék, a csatorna történetében messze ez a legjobb eredmény. Ez az érték úgy jött ki, hogy 25 zónán történik a mérés, 25, 50, 75 és 100% luminancia szinten, tehát ez összesen 100 darab mérést jelent. A pirossal megjelölt értékeknél 1 pont, a narancssárgával megjelölteknél fél pont kerül levonásra, a zölddel jelölt értékeknél pedig nem kerül levonásra pont. Tehát ha minden zóna, minden luminancia szinten a zöld határértéken belül mozog, akkor kapja meg a készülék a maximális 100 pontot. Látható, hogy a QN95B esetében egyetlen érték sem lett piros. Ez egyszerűen kiváló eredmény, semmilyen tartalomnál nem vettem észre felhősödést vagy paneluniformitásbeli problémát. A mérések és a kalibráció során a Portrait Display Calman Ultimate legújabb szoftverét használtam. A gyári képmódok közül a legszínhelyesebb képet a Filmmaker és mozi képmódok adják. A szürke skálát vizsgálva 20%-os luminancia szintig egészen jó a gyári kalibráció, utána viszont az eltérés lassan meghaladja a kritikusnak számító 3-as szintet, ezzel pedig hideg, zöldes-kékes képet eredményezve. Az átlagos delta eltérés 2,4, a maximális pedig 4,4 lett. A gamma görbe valamivel 2,4 felett fut, ez egész szép eredmény, a gyári beállításokkal sem jelentkezik black crash, az átlagos gamma értéke 2,43 lett. A színeket tekintve viszont jobb az összkép, az átlagos delta 1,7, ami nagyon jó, a maximális pedig 3,6. Ebben az esetben a legnagyobb problémát a piros és sárga szín megjelenítése okozza, de tegyük hozzá, hogy gyárilag ez nem olyan rossz eredmény. HDR esetében gyárilag szintén a Filmmaker és a moziképmód a legoptimálisabb. HDR-hez viszonyítva nem rossz a gyári kalibráció, persze bőven van mit javítani rajta. A szürke skálát tekintve az átlagos delta eltérés 4,15, a maximális pedig 8,96 lett. Az EOTF görbe egészen jól követi a referencia görbét, bár néhol a referencia alatt fut, ezáltal a célértékekhez viszonyítva kisebb fényerőt eredményezve, ezzel pedig sötétebb képet fogunk kapni az optimálisnál. A P3 szinteret vizsgálva a gyári kalibráció esetén az átlagos delta eltérés 2,55, a maximális pedig 8,9 lett. A kalibrált beállítások megvehetőek a következő linken. Kalibrálás után hatalmas javulást sikerült elérni a szürke skála terén. Az átlagos delta eltérés 0,4, a maximális 0,9 lett, ami már referencia szint. A gamma görbe már nagyon szépen követi a referencia 2.4-es görbét, ezáltal kellően kontrasztos, dinamikus képet kapunk black crash nélkül. A színek is rengeteget javultak, az átlagos delta eltérés 0,9, a maximális pedig 1,7 lett, ami szintén nagyon jó eredmény. Több mint 100 mintát vizsgálva egy speciális színellenőrző mintasoron nézte meg a tévé tudását. A minták között találhatóak a különböző bőrszíntónusok, a zöld, valamint a kék szín árnyalatai, amelyek helyes megjelenítése a tévéknek mindig is nagy kihívást okozott, és ezekre a legérzékenyebb az emberi szem. Az átlagos delta eltérés ebben az esetben 1,1 lett, ami kiváló eredmény, a maximális eltérés pedig 3,1. Csak egyetlen egy szín haladja meg a kritikusnak számító 3-as szintet, szóval nagyon elégedettek lehetünk. HDR esetében is hatalmasat javult a színhelyesség a kalibrálás után. A szürke skálát vizsgálva az átlagos delta eltérés 0,5, a maximális pedig 1 lett, ami kiváló eredmény. A fényerővel kalkulált delta E értéknél is csak a roll-off pontnál lépi át a 3-as határértéket, amit értelemszerűen maga a roll-off okoz. Az EOTF görbe is immár még szebben követi a referencia görbét, néhány helyen egy picit világosabb képet eredményezve, de ez sokkal jobb eset, mintha sötétebb lenne a kép, és így nagyon közel kerültünk a referencia értékekhez. P3 szinteret vizsgálva kalibrálás után az átlagos delta eltérés 1,7, a maximális 3,45 lett, ami szintén jó eredmény. BT2020 szintér esetében az átlagos eltérés 2,3, a maximális 6,4 lett. Ez ismételten jó eredmény, ugyanis körülbelül 70%-os szaturáció szintig 3 alatt mozog az eltérés, és csak e fölött haladja meg azt, amit az okoz, hogy a tévé nem képes lefedni a BT2020 szinteret. HDR esetében is lefuttattam egy speciális színeket tartalmazó színellenőrző mintasort, ebben az esetben a fényerőt is figyelembe véve az átlagos eltérés 3,4, a maximális pedig 5,8 lett. Ezek az értékek lehetnének jobbak is, ugyanis a szem ezekre a színekre a legérzékenyebb, de HDR esetében ez nem rossz eredmény. Analízis.
Kalibrálás után a maximális fényerő 10% képernyő lefedettség mellett 1710 nit lett, ezt betonstabilan tartja is a készülék. Ha nem ragaszkodunk a tökéletes 6504 Kelvin színhőmérséklethez, akkor minimális kompromisszummal elérhető a 2000 nit is. 100% képernyő lefedettség esetén pedig 550 nit a maximális fényerő. A grafikonon láthatóak a különböző képernyő lefedettséghez tartozó fényerő szintek. A DCI-P3 szintér lefedettség XY térben mérve 91,48%, UV térben mérve 94,57% lett. A BT2020 szintér lefedettség XY térben mérve 67,6%, UV térben pedig 74,75% lett. Mint ahogy látható, a szintér lefedettség terén kicsit gyengében teljesít a QN95B, mint a tavalyi modell, a QN95A, illetve elmarad más technológiák által biztosított szintér lefedettségtől, amik most már 98%-nál járnak DCI-P3 esetében. 4000 nitre masterelt filmek esetén majdnem ugyanazt a tone mapping algoritmust használja a készülék, mint 1000 nit esetében, a különbség csak annyi, hogy a roll-off egy icipicit elnyújtottabb. A panel 10 bites, ezért 10 bites tartalmak esetén nagyon szép színátmeneteket kapunk, elég csak megnézni az égboltot ezen a jeleneten. Tökéletes. Color banding, vagyis lépcsőzetes színátmenet valós tartalmak esetén ritkán tapasztalható, és leginkább a 8 bites SDR tartalmaknál jelentkezhet. Ha szeretnénk csökkenteni ezt a jelenséget, akkor kapcsoljuk be a Noise Reduction opciót, de ekkor jelentős mértékben számolnunk kell a finom részletek elvesztésével is, szóval jobb kikapcsolt állapotban hagyni. Nemrég attól volt hangos a sajtó, hogy a Samsung manipulálja a mérési eredményeket, ugyanis máshogy viselkedik a tévé, amikor felismeri, hogy 10% ablakméretű mintát kell megjelenítenie, kalibrálás során ilyen méretű mintákat használunk. Például, ha 9% ablakos mintával vizsgálták a színhelyességet, akkor már sokkal rosszabbul teljesített a tévé, mint ahogy ez a HDTV teszt csatorna mérési eredményein is látszik. A legújabb firmware-rel javításra került ez a hiba, többféle méretű mintával is elvégeztem a méréseket, 2, 5, 8, 9, 10, 15%, stb. És most már teljesen mindegy a minta mérete, mindig ugyanazokat a mérési eredményeket kapjuk, szóval ez a jelenség immár nem áll fent. A mini-LED technológiának hála sokkal több háttérvilágítási zóna alakítható ki, mint korábban. A QN95B esetében 40 darab horizontális és 18 darab vertikális zónát számoltam össze, ami összesen 720 darab egyedileg vezérelhető zónát jelent. A Local Dimminget vezérlő algoritmus a legjobb, amit eddig láttam. Ez valószínűleg köszönhető az újonnan kifejlesztett Shape Adaptive Light Controlnak és a 14 bites feldolgozásnak. Nagyon stabil, finom átmenetekkel dolgozik, és mindezt kellően gyorsan teszi. Éppen ezért bloominggal valós tartalmak esetében nagyon ritkán lehet találkozni, és akkor is csak csekély mértékben, még a legnagyobb kihívást jelentő jelenetek esetében is csak nagyon enyhe blooming látható, ami inkább hasonlít az OLED tévéknél tapasztalható fényszennyezéshez. Természetesen direkt a blooming tesztelésére készült videókkal látványosan előhozható a jelenség, vagy elegendő egy szélesvásznú filmnél előhozni a média lejátszó vezérlő gombjait, és már is erős mértékű bloomingot tapasztalunk, de ez nem releváns, ugyanis filmek esetében nem fogunk ezzel találkozni. Még akkor sem, ha HDR tartalmat nézünk fehér felirattal. Egy szóval a Local Dimming algoritmus és a blooming terén jelenleg szerintem messze a QN95B teljesít a legjobban. Ha már a Local Dimming algoritmusnál tartunk, muszáj megemlítenem, hogy vannak olyan jelenetek, amiknél jól látható az algoritmus működése, nem kívánt fényerő ingadozás formájában. Példának okáért nézzük meg az első Men in Black nyitó jelenetét, mikor csillagos égbolt előtt fehér feliratok jelennek meg. Vizsgáljuk meg az éjszakai égbolton a csillagok fényerejét. A csillagok fényereje sajnos függ attól, hogy az adott háttérvilágítási zónában mekkora az átlagos fényerő. Amikor megjelennek a feliratok, akkor jól látható, hogy megnő a csillagok fényereje. Hozzáteszem, hogy ez a természetes fényerő, és mindig ilyen fényerővel kellene rendelkezni a csillagoknak, amikor pedig eltűnik a felirat, akkor drasztikusan lecsökken a csillagok fényereje. Csodákat sajnos nem várhatunk, ez a jelenség a Local Dimming technológia természetéből fakad, ugyanis egy darab zóna fényerejét valahogy ki kell számolnia a tévének, és nyilván ezek a jelenetek okozzák a legnagyobb kihívást az algoritmus számára. Kontrasztarány tekintve jelenleg a ledes tévék közül abszolút a csúcsot nyújtja a készülék. Hála a mini ledeknek és a sok Local Dimming zónának a kontrasztarány a ledes tévék között példáltalanul kimagasló. Nyilván a kontrasztarány jelenet függő a Local Dimming zónák miatt, ezért a lehető legtöbb mérést végeztem el, hogy valós képet kapjunk arról, hogy mit tud a tévé. Az on-off kontrasztarány végtelen lett, mint az OLED tévék esetében, de manapság az on-off kontrasztarány nem sokat jelent. Szóval nézzük a komolyabb méréseket.
Különböző szintű ADL mintákon mérte meg a kontrasztarányt, ez már sokkal valósabb képet ad a tévé valós tudásáról. Az ADL az átlagos képernyő fényerő szintet jelenti, itt láthatjátok is a méréshez használt mintákat. 1, 2, 5 és 10%-os ADL mintákon mérve a kontrasztarány szintén végtelen lett. Az ANSI kontrasztarány 22.138 az 1-hez lett, ami rendkívül jó eredmény. És most jön a legnagyobb érdekesség, amit 20%-os ADL mellett mértem, ebben az esetben a kontrasztarány csupán 4911 az 1-hez lett, ez az érték a VA panelekre jellemző natív kontrasztarány. Ez nyilván úgy lehetséges, hogy az adott local dimming zónába egyforma mértékben esik fehér és fekete tartalom, ekkor pedig az algoritmus nem tudja eldönteni, hogy mire állítsa a zóna fényerejét, szóval ekkor a panel natív kontrasztarányát kapjuk. De szerencsére ez filmezés közben nagyon-nagyon ritka, a legtöbb esetben az ANSI kontrasztarányt, tehát a 22.000 az 1-hez kapjuk, valamint a végtelen kontrasztarányt. A Stranger Things ezen jelenetében valóban igazi feketét jelenít meg a tévé, és mindezt blooming nélkül végtelen kontrasztaránnyal teszi. Egy szóval jelenleg a nem OLED technológiával rendelkező tévék esetében abszolút a csúcsot nyújtja a QN95B. Őszintén szólva, ez volt az első olyan nem OLED tévé, aminek használata közben nagyon-nagyon ritkán éreztem az OLED technológia hiányát, és ez valóban hatalmas dicséret. Térjünk át a HDR tartalmakra. A nagy fényerőnek hála valóban új értelmet nyernek a HDR filmek. Összesen lehet hasonlítani a látványt egy maximum 700 vagy 1000 nitre képes tévével. A világos jelenetekből nagyon sok részletet meg tud jeleníteni a tévé, és mindezt kellően magas fényerővel teszi. A Spears & Muncie lemezen található lovas jelenetnél egyszerűen összesen lehet hasonlítani a látványt például egy OLED-del. Most sokan gondolhatják, hogy ez mind szép és jó, de mi a helyzet a sötét jelenetekkel? Itt is nagyon jól teljesít a tévé, a magas fényerő mellett képes a mély feketék megjelenítésére, és mindezt szinte teljesen blooming-mentesen teszi. Például szintén a Spears & Muncie tesztlemezen található óriáskerekes jelenetnél sincs blooming, és valóban nagyon kontrasztos a kép. Persze a teljesen sötét jeleneteknél már nem tudja felvenni a versenyt az OLED-ekkel, de azoknál a jeleneteknél, amelyek a HDR lényegét képezik, ott igazán elemében érzi magát a tévé. Kalibrálás után szép, természetes színeket kapunk, ez igaz a bőr tónusokra és a zöld színekre is. Black Rush-nak, vagyis a sötét részletek eltűnésének nyoma sincs, nagyon jó az árnyék részletesség, szépen definiáltan jelennek meg a sötét különböző árnyalatai, és ugyanez igaz a fehér részletekre is. Mozi mód esetén 122,6 millisekundum az input lag, a válaszidő 64,5 millisekundum, a teljes válasz pedig 187,1 millisekundum. Vizsgáljuk meg az input lagot game mód esetében is. Az input lag nagyban függ a local dimming beállításaitól. Game módban 60 Hz mellett, local dimming standard beállításban 49,8 millisekundum az input lag, a válaszidő 180 millisekundum, a teljes válasz 229,8 millisekundum. Game módban szintén 60 Hz mellett, viszont local dimming low állásban 15,2 millisekundum az input lag, a válaszidő 178,1 millisekundum, a teljes válasz pedig 193,3 millisekundum. Game módban 120 Hz mellett, local dimming standard beállításban 40,3 millisekundum az input lag, a válaszidő 76,1 millisekundum, a teljes válasz pedig 116,4 millisekundum. 120 Hz mellett és local dimming alacsony beállítás esetén 14,5 millisekundum az input lag, a válaszidő 50,7 millisekundum, a teljes válasz 65,2 millisekundum lett. Játékmód esetén az input lag nagyban függ a local dimming beállításától. Beállítástól függően 14 és 45 millisekundum közötti input lagot kapunk. Ez több, mint amit megszokhattunk más tévéknél. De itt jegyezném meg, hogy ha már local dimminges tévét vettünk, akkor azt nyilván a jobb kontrasztarány és a mély feketék megjelenítése miatt választottuk, szóval használjuk bátran a local dimminget. A 40-50 millisekundumos input lag a legtöbb gamer számára még fel sem fog tűnni. Az összes HDMI csatlakozó 2.1-es szabvánnyal rendelkezik, és mindegyik támogatja a 4K felbontást egészen 144 Hz-ig, továbbá az ELLM funkciót, vagyis az automatikus alacsony késleltetési módot, amely azért felel, hogy ne kelljen manuálisan váltani a képmódok között attól függően, hogy éppen játszunk vagy filmet nézünk, és a VRR-t, változó frissítési frekvenciát is, amely biztosítja, hogy a panel mindig olyan frissítési frekvencián működjön, ahány FPS-sel éppen fut a játék. PC-s játékosok pedig az AMD FreeSync Premium Pro technológiának örülhetnek. VRR esetén a minimálisan támogatott képfrissítés 48 Hz.
120 Hz mellett is teljes értékű 4K felbontást kapunk, tehát nem csak 1080 soros vertikális felbontást, mint amivel manapság sajnos más tévék esetében gyakran találkozhatunk. Játékmódban elérhető a Game Bar, ahol látjuk hány FPS-sel fut a játék, be van-e kapcsolva a VRR, illetve a HDR. Beállíthatjuk az inputlagot és azt is, hogy a tévén keresztül vagy az erősítőn szólaljon meg a hang. A Game Bar-t bármikor előhozhatjuk, ehhez a TV távirányítón tartjuk lenyomva a play gombot. Game mód esetében kicsit máshogy működik a local dimming, mint mozimódban. Próbáltam megszámolni a zónák számát, de nem igazán sikerült, de az biztos, hogy vertikálisan ugyanúgy megkapjuk a 18 darab zónát, de a horizontális zóna valamivel kevesebb, illetve a local dimming algoritmus jóval lassabb, mint game módon kívül. De szerencsére a kontrasztarány és maximális fényerő változatlan, game mód esetében is kiváló képminőséget kapunk. Azt azért fontos megjegyezni, hogy game módban a TV színvisszaadása nem kalibrálható be teljesen szabvány szerint, de ez a legtöbb felhasználónak valószínűleg nem fog feltűnni. Konzolok esetében game módban a lehető legpontosabb HDR megjelenítés érdekében kapcsoljuk be a HGIG opciót. Ezt a Connection, Game Mode Settings, HDR Tone Mapping menüpont alatt találjuk. A HDR10 Plus Gaming legyen kikapcsolva, és a Game HDR opciót kapcsoljuk be. Sajnos ebben az esetben sem tudjuk kikapcsolni teljesen a TV automatikus tone mappingjét, ezért irreálisan magas értéket kell beállítanunk a konzol HDR fényerő beállításánál. Ahhoz, hogy egybeolvadjon a napocska háttérrel, 24 kattintásra lesz szükségünk, ami 3500 nites fényerőt jelent, viszont a TV maximális fényereje 2000 nit körül mozog, ahhoz pedig 20 kattintás kell. Azt tanácsolom, hogy próbáljátok ki mindkét beállítást, és használjátok azt, ami jobban tetszik. Én a 24-es beállítás mellett sem vettem észre a nagy fényerőjű részek kiégését, elvesztését. A hatalmas fényerőnek és az egészen jó inputlagnak, valamint a 120 Hz-nek köszönhetően nagyon nagy élmény játszani a tévén. Ahhoz, hogy monitorként megfelelően tudjuk használni a tévét, be kell állítanunk a PC módot. A csatlakoztatott eszközöknél válasszuk ki azt a HDMI bemenetet, amire kötöttük a PC-t, majd az Edit gombra kattintva állítsuk be a PC címkét, ezzel engedélyezzük a teljes kroma átvitelt, és innentől kezdve tökéletesen használható a TV monitorként is. A QN95B beépített 4.2.2 csatornás hangrendszerrel rendelkezik, és támogatja a Dolby Atmos hangformátum dekódolását. Sajnos a DTS hangformátum továbbra sem támogatott. A TV hangja a 8 darab beépített hangfal ellenére is csak átlagos, egyáltalán nem rossz, de semmi kiemelkedőt nem nyújt. Így a teszt végére be kell vallanom, hogy ez az első olyan LED TV, amelynek használata közben nem igazán éreztem az OLED hiányát. A Neural Quantum processzor 4K nagyon jól teszi a dolgát, a felskálázás minősége és a mozgás megjelenítés is nagyon jó. HDR megjelenítés terén egyértelműen a jelenlegi csúcsot nyújtja a QN95B. Használatával valóban új értelmet nyernek a HDR tartalmak, összesen lehet hasonlítani az élményt egy maximum 700 vagy 1000 nitre képes tévével. A miniledeknek és a sok local dimming zónának köszönhetően valós tartalmaknál csekély mértékben jelentkezik blooming, a legrosszabb esetekben is inkább csak sejthető. A kontrasztarány nyilván függ az adott jelenettől, de garantálom, hogy senkinek nem lesz panasza rá, még OLED TV mellé téve sem. A TV valóban képes a teljesen fekete megjelenítésére, nem csak tesztminták, hanem filmek esetében is. Szóval nagyon dinamikus, nagyon kontrasztos képet kapunk, mindez hatalmas fényerő mellett. A nagy fényerőnek hála, még a legvilágosabb környezetben is könnyedén használható a TV. A betekintési szög és a paneluniformitás kiváló. Sajnos game és PC módban nem érhető el a szabvány szerinti színvisszaadás, szóval választanunk kell az alacsony inputlag és a tökéletes színmegjelenítés között. Aki szeretné megtapasztalni, hogy jelenleg mi a HDR csúcsa, illetve nagyon világos környezetben használja a tévét, vagy fél az OLED tévék beégésétől, annak kiváló választás a QN95B. Ha tetszett a videó, kérlek lájkoljátok és osszátok meg, valamint iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok! Ha pedig a lehető legtöbbet szeretnétek kihozni a tévétekből, bátran keressetek meg!